Vajon hogy néz szerelmesen egymásra egy szép lány és egy teliregény? Mi hódít igazán? A nézése? Vagy a járása? Megmutatja nekünk az igazi csábítás mikéntjét a falu legszebb lánya. Fogadjuk őket nagy tapsal! Szegény vagyok, szegénynek születtem. Az én babám, a legszebbik kincsem. Mert a nézését meg a járását, csípőjét a ringását, századért sem adnám, századért sem adnám. Az én babám, falu legszebb lánya. Hogy ne volna, hisz én vagyok a tárgya. Mert a nézését, meg a járását, csípőjének a ringását, századért sem adnám, századért sem adnám. Mert a nézését, meg a járását, csípőjének a ringását, századért sem adnám, századért sem adnám.